Az ünnepségen Bencsik János országgyűlési képviselő mondott köszöntő beszédet, majd az elismerések átadására került sor. Az ünnepségen a városban kifejtett kiemelkedő színvonalú kulturális, művészeti és közművelődési tevékenységéért a Tatabánya kultúrájáért díjat Pap Albert festőművész vehette át. Jó érzés, mert nem számítottam rám, szóval meglepetésként ért. Úgy látszik, hogy azért van hatása a képeknek, tehát annak, hogy az ember egy kiállítást csinál, vagy mások kiállítását megnyitja, vagy másoknak kedvet csinál a festéshez, vagy másokat segít a festésben, főleg amatőröket, mert sokszor van úgy, hogy valahol úgy megrekednek. Tehát kell egy rántás, egy kis segítség, hogy az ember a szekeret kirántsa a sárból, a kátyúból, és akkor csodálkozik, hogy egészen más, milyen jó lett a képe. És akkor ez már egy ilyen sikerélmény neki, mert valójában minden emberben van valamilyen tehetség, valamilyen adottság, valamilyen érzék, csak úgy kell hozzányúlni, hogy az annak a kibontása sikeres legyen. Tehát neki is egy élményt szerez ez, én nekem is élményt szerez. De nem azt akarom én elérni, hogy olyan képet fessek, hogy az emberek haját cibálja, meg vonszolja őket, meg fejbe vágja, meg hát egy olyan sokkot okoz, mert sokkot okoz a politika. Tehát a művészet ne versenyezzen a politikával, hanem egy ilyen harmonikus életet biztosítson. Az ünnepségen adták át az idei díszdiplomákat a város nyugdíjas pedagógusainak. Erdész Gyuláni, aki 1948-ban végzett a budapesti Szent Lujza óvónőképző intézetben, munkája méltó elismeréseképpen vasoklevelet vett át. 65 év, hát azt mondom, hogy köszönet érte, és sok szép emlék van belőle. Akkor, amikor én munkába léptem, közvetlenül a háború után volt, és nyilvánvalóan, mint tatabányai diákot, elhelyeztek Fertőrákosra, messze idegenbe. Nagyon nehéz volt a kezdet, mert német volt a község, és ugye, hát mi akkor a német nyelvet már nem tanultuk. Volt so nehéz oldala, szép oldala, de hát úgy gondolom, hogy akár merre járunk az életbe, akár mit választunk, mindig találkozunk a jóval, a széppel és a rosszal.